Sziasztok, Balogh Petya vagyok. Május végén újra Erdélybe készülünk a csapatommal, ahol egy 3 napos szuper tanfolyam sorozatot fogunk a Startup Hubbal együtt szervezni. Az első 2 napban azokhoz a vállalkozókhoz szólunk, akik már néhány éve építik cégüket, mert van tapasztalatuk, van csapatuk. Nekik akarunk abban segíteni, hogy tudnak gyorsabban növekedni, és hogy tudnak versenyelőnyt kiépíteni. A 2 nap alatt végigvesszük a vállalkozások elakadásainak fő okait, gyökereit, és megoldásokat kínálunk rájuk. Szerintem, hogyha egy vállalkozás nem tud évről évre növekedni, akkor ott mindig van egy elakadás, akkor ott mindig van egy vezetői elakadás, és mindig az akadályozza a növekedést, hogy a cégvezető valamit még nem értett meg a világról. Valamilyen tanulságot, módszert, nézőpontot nem épített be a cégébe, valamit nem ugrott meg. Ahogy ezt megteszi, meglépi, a cég újra szárnyalni fog. Úgyhogy ide várjuk az első 2 napra az érettebb vállalkozókat. A 3. napon cégvezetőknek és vezetőknek fogunk az AI-ról oktatni egy egész napos, részben elméleti, részben gyakorlati oktatás keretében. Megmutatjuk, hogy mi hajtja ezt az AI hullámot, mitől tarol most le mindent a mesterséges intelligencia, megmutatjuk, hogy fejlődik és mi hajtja, de azt is megmutatjuk, hogy lehet praktikusan a mindennapokban használni, hogy lesz ebből egy olyan eszközkészlet, amit a cégünk növelésére tudunk használni. De arról is beszélünk, hogy ennek mi lesz a gazdasági hatása. Hogy rendezi át a keresletet és a kínálatot, mit fog ez okozni a cégünkön belül, és hogy készülhetünk fel mind mi, mind a csapatunk arra, hogy a mesterséges intelligencia ne egy fenyegetés, vagy ne egy játékszer legyen, hanem a céges hatékonyságot hajtó rakéta mögöttünk.